Boldog lehetek, hogy törődhetem veletek, mert magammal is így törődök. Viszonylag sokat tehetek, ha fölismerem bennetek mindazt, jó, s mi rossz e földön. Viszonylag csak hasznomra van, ha bennetek nézem magam. Megtudni miért, és hogyan élek, viszonylag biztos igazam, innen őrzöm, mint untalom. A világ léptéke a lélek. Viszonylag jól dolgozhatom, míg példátokból tudhatom, a lélek léptéke a munka. Viszonylag ékes szavakon csak így indíthatom önmagamat felétek útra, viszonylag boldog lehetek és elégedett, mert tehetek. Szilágyi Domokos Viszonylag című versének részletével köszöntöm mindannyiótokat, gazdákat, polgárokat és minden küzdőt. Köszöntöm a püspökladányokat. Miért választottam ezt a helyszínt? Azért, mert itt épített templomot a dédapám. Itt éltek a nagyszüleim, és itt született az édesapám. És Arnold Sándorral pedig úgy ismerkedtem meg, hogy megkérdeztek, tudod-e, hogy Ladányi keresztünk a nyakadban? Ma a felelősségről lesz szó. Arról, hogyan védhetjük meg azt, ami a miénk, szószoros értelemben az életünket. A földet, a vizet, a gyermeket, a családot. A politikában gyakori elv, oszd meg és uralkodj. Én másképp mondom. Hozd össze, és legyen örömöd benne. Ez a mai találkozó széles körből tereli egy közösségbe a hasonló célokat, hasonlóan cselekvőket. Több aktív civil közösség vezetője jött el, hogy elmondja, milyen eszközeink vannak, mivel kell szembenéznünk, mit kell és lehet tennünk, hogy az életünket megvédjük. Az életünket, vagyis a hazánkat, a környezetünket és benne a jövőnket. A nemzet legfontosabb kincseit, a magyar földet, a tiszta vizet és a családot. 2 felnőtt fiam van. Azt szeretném, azon munkálkodom, hogy a remény és a bizakodás világa vegye őket körül. Azt akarom, hogy ne féljenek a jövőtől és a családalapítástól. És nem akarom, hogy őket és más fiatalokat nagyhatalmú bankok uzsorái tegyék tönkre. El kell takarítani a kártékony kormányt. Ez a legfontosabb cél. És talán megkérditek, hogy miért rendezünk ilyen találkozót? Miért ilyen találkozót rendezünk? A válaszom, hogy minden ilyen találkozás egy lépés a végső cél felé. Mert minden találkozó egymásra találás. Minden egymásra találás egy lépés egy nagy közösség összekovácsolásához. A nagy közösség pedig építeni tud, ha kell. Mert barátaim, Hiroshima után is volt élet. És ez még nem Hiroshima. Meg tudjuk védeni, őrizni, ami a miénk. Kis összefogásokból épített nagy összefogásokban. Ennek reménye ott van minden találkozásban és minden találkozóban. Hasonlóak, sőt különbözőek között is. Mert a betegség, a nyomorúság, a félelem nem válogat oldalak között. Csak az egymás iránti együttérzés és összetartozás segít. Ahogy a vízcseppekből az óceán, a hóvidékből a lavina áll össze. Ha belegondolunk, hogy a tönkrement vállalkozó nem egy idegen, hanem egy magyar, aki holnap nem ad munkát többé valakinek, és az a valaki nála sem vásárol. Ha a gazda tönkre megy a városi ember is. Körforgás, amelyben előbb-utóbb mindenki áldozat lesz, kivéve azokat, akik ezt okozták. Állj ellen! A csat azért is mindenáron magyar áru vásárlással. Ha messzebb kell érte menni, ha a kódokat kell óvarászni, akkor is csak azt lehet meg. A Magyarországon tenyésztett állathúsa, a magyar málna, a magyar bor, a magyar alma, az a mi egészségünk, és egyben a segítség körforgása. Utolsó gondolatként szeretném felhívni a figyelmet valamire. Ne engedj az olcsó kampánynak, hogy általában gyűlöld a politikusokat.
sőt, hogy gyűlöld a képviselőt. Azt akarják elérni, hogy addig se a hatalmi mámorban topszódó kormánnyal foglalkozz. Talán nekem elhiszitek, nem minden politikus egyforma, és a képviselők sem. Segítsetek nekik, azoknak, akik megpróbálnak ebben az abszurd világban helytállni az országért és az emberekért. Ma találkozhatok közülük néhányan. Áld meg, Uram, mindazokat, akik a nép sorsával törődnek. Így hangzik Szent Gellért fogásza. A jövő politikájának olyan emberekre van szüksége, akik ezt a fogászt nap mint nap imádkozzák. És akkor van ki,